körbekérdezősködtem, hogy mit lehet az ügybe csinálni, hogy ne az utcára kerüljek. És akkor jött ez a megoldás. Kollégium. Az iskola jó voltából nem vagyok olyan hajléktalan, mint amit az emberek megszoktak. Bár intézetbe kerültem 2 hónaposan, 2 évesen fogadtak örökbe. Én egy pár éve tudtam meg azt is, hogy állami gondozott gyerek voltam. Az ő nevelő szülei kitagadták, úgymond otthonról, tehát elküldték. Nem fogadták jó szívvel, hogy ő tovább akar tanulni, hanem gondolom úgy gondolták, hogy hát betöltött a 18 évet, álljon meg a saját lábán, keressen pénzt, és ne szoruljon a szülői ház támogatására. És hát nem volt hova mennie. Így aztán így vészhelyzetben az iskola volt az egyetlen, akire támaszkodhatott. Hát én június 21-én töltöttem be a 18-at, és rá egy hónapra, július 20-án mondták azt, hogy menni kell. És akkor költözni kellett. És ott véget ért minden. Mondjuk annyira nem bánom. Miért? Mert úgy vagyok vele, hogy ha már innen talpra tudok állni, akkor további életem során is meg tudom állni a helyet bárhol. A Vanesi Alapítvány 10 éve létező szervezet. Konkrét ügyekre egy bizonyos hajléktalan emberrel, az ő konkrét segítőjével kötünk egy szerződést, egy kezdő tőkeberuházást kell jól eltalálni. Ez a mostani adománygyűjtés egy komoly társadalmi kísérlet. Fél éven keresztül szoktuk mi egyébként figyelni ezeket a programokat, hogy minden rendben megy-e. Tehát az, amire én pénzt szeretnék kérni, az egy traktorjogosítvány, ami kötelező a szakmához, illetve 2+ érettségi fizikumatek szakon. Egy cicike picike pocok, pockon pöckölt, egy másik cicike picike pockot, mire a pockon pöckölt, cicike picike pocok, pockon pöckölt, az öt pockon pöckölő cicike picike pockot. Amiért koriban, akik ezért beszólnak neki, hogy csöves meg ilyenek, amiért már majdnem én verekedtem. Tegnap például. Egy-kettő ember nagyra van a származásához, ő is ugyanannyi, mint a többi. Mert teszem azt, hogyha őket kitennék csecsemőkoruktól az utcára, akkor én is elgondolkoznám azon, hogy milyen élete lehetett. És akkor talán fel tudnák azt becsülni, hogy ő miken esett át. Én szerintem becsülni kéne azt, hogy Peti ilyen helyzetben is lábra tudott állni. Egyetemen szeretne ő tanulni, meg is van hozzá tehetsége, és ehhez segítene az, hogyha javíthatna az érettségi eredményén. És ez már pénzes dolog. És a másik, hogy ezt a traktorvezetői tanfolyamot el tudja végezni, és le tudja tenni a végén a vizsgát, és ennek kemény költségei vannak. Akkor egyrészt lesz egy olyan szakmája, amivel ő azonnal pénzt kereshet, és megkeresheti akár már nyáron a továbbtanulással kapcsolatos költségeknek a fedezetét. Másrészt pedig egy ilyen szakmai végzettség szintén plusz pontszámokat jelent a felvételinél. Tehát én vinni akarom valamire az életbe.
nem az a típusú ember vagyok, aki csak úgy azt mondja minden, hogy feladja, hanem csinálnia kell. Azért, hogy legyen belőle valami. Tehát én fizika-matek szakos tanár akarok lenni. Ahhoz pedig kell az érettségi, mert egyetemre kéne bejussak, és senki kedvéért nem fogom ott hagyni. Thank you.